nagyon elirigyeltük a 13. kerület sikereit, és azt gondolom, hogy az a példa, amit nekünk követni kell a város fejlesztését tekintve, illetve azt a megfogalmazott célt tekintve, hogy hogyan tegyük vonzóbbá a nagyvárosokat, és hát nálunk ehhez még van hely. Elkészült az Egyensúly Intézet adatalapú településindexe. A 8 éves időszakot átfogó, többek között a KSH és a Geox Kft. Mintegy 53 indikátorával számoló felmérés nem csak a fejlettség alaphelyzetét, hanem a fejlődés ütemét is vizsgálta. Utóbbiban a főváros kerületei között Ferencváros az 5. és a 13. kerület mögött az előkelő 3. helyen végzett. Szerintem azt nézve, hogy mi a bázis, tehát a másik két kerület honnan indult, és a mostani költségvetési bevételek között milyen jelentős különbség van, tényleg összesen hasonlítható az 5. és a 13. kerület forrás mennyisége a 9-ével, hát ez egy elég jó teljesítmény. Én ennek nagyon örülök, és azt sem akarom elhallgatni, hogy ugye ez egy 8 éves adatsor alapján kialakult végeredmény, amiben ezek szerint nem csak nekünk, hanem az előző városvezetésnek is van szerepe. Én azt gondolom, hogy ennél talán még jobb eredményt is el tudunk majd érni, mondjuk a 4 év múlva következő újabb értékeléskor. A térképpel is ábrázolt részletes felmérés elérhető a www.egyensúlyintézet.hu oldalon.